életem szegényebb egy hajszállal, ezért lettem a tévében egy baltával. Győziket visz, Satubára hunokámé jobbat ilyet, mint a Padit. Gyerekek, befejeztem az orvosi egyetem. Gratulálok, azt most mihez kezdő? A Városházára megyek kátyúzni. A Városháza nem a pálcazárta, a Demszki Gábor nem hitt tantanár. A terepjáró kulcsát, hogyha csörgeti, egy csöndes házban oltalmat talál. A horvát tengerparton áll egy kunyhó, hol a Demszki mereng az élet folyásán. A fészekrakó program keretében egész nyáron ül a tojásán. A kátyú az úton a révképen, szétvett a dudám a légvéken, a felelős nevezze meg magát, mert szétrúgnám a városházat. Tudom mi a drát, kap tőlünk egy zacskó viagrát. Az lesz majd a nagyon klassz, ha feláll és elmegy minden favilla, vakanál, fatányér. Oda vagyok én a csisztus Zsuzsáért. Ó, trombitás név, ó, ezt kell nekünk nézni. Inkább nézném a kutyafáját, az ügynökök listáját. De Zoli, most már 25 év után megmutatom neked, hogy én írtam NDK-ban a jelentést. Én rólam, azt én tudtam. De azt nem tudtad, hogy a szovjet turné alatt is végig én írtam a jelentéseket? Mondom, hogy tudtam, mindent tudtam. Hát ha mindezt tudtad, akkor miért nem köptél szemet? Hát mit gondolsz, ki olvasta a te jelentéseid? Egy jó menő kis klubban, 978-ban volna jó. Néha játszottuk mozgalmi dalokat, bámultuk a kis tagokat. Nézem a tévét a szemem keresztbe, hát mindott ül a parlamentbe. Ó, végig kinézek, na most vernek engem meg, szálljon be marva, le vannak ők szarka madár, fönn az égen magason. Zsebügyére mellette az anyósom, utána egy helikopter, mögötte a Harry Potter. Láza cica, jaj, szőke, mint a vaj, fölvett a szilikonára, most ez neked jaj. A nejemnek marha nagy az egója, mert szilikon a melle meg a popója. Ha több gumit ültet be még jövőre, esküszöm, lecserélem guminőre. Guminő, guminő, sok benne a levegő, ha kiszúrja Jóska Pista, durva, mint az ügynökpista. Hopp, hey, hopp! Te, mennyár érted, szerencsétlen kommunista béránys, az anyádat érted, az anyád. Utáljuk egymást, gyerekek, ha már anyósunk mi. Ennél szebb szó, hogy utálom, a nagyvilágon nincs. Mert utálom a tököt, mint körök a törököt, mint veres a járai zsigát. Utálom a babot, mint zsidó az a rabot, mint Tóth Vera az olajbolyát. Elég volt már a veszekedésből, lazítsál már, szállják ki a brésből, megmondjuk a titkot, mi feloldja a görcsöt. Soha ne egyetek mosatlan gyümölcsöt. 1 óra munka, 8 óra pihenés, jöhet az óra. A kultúra templomában csóróság van mostanában. Jövőre itt mi lesz vajon? Színháza vagy masszázs szalon? Küldjál, uram, hogyha meghallgattál minket! Kösz! A parlamentben nem és csak ott lesz a színész, a darabot a csurkám majd megírja. Rendezi az Orbán, súly neki a tornyát, tele lesz a néző bugyogója. Már mi nálunk babám, már mi nálunk babám, az jön az órásba. Ha gazdagodni akarsz, truccot tart a magyar, a TS futballába. Ugrik a legény, hoppni, tojást akar lopni, szalad mint a golyó, kergeti egy tojó, legényt akar fogni. Minden napra struc tojás! Azért hasam bántotta, 3 kiló rántotta. Ringi röngeneznek az SZTK-ban, láttak ám egy furcsát, lenyeltem én a parlamentbe járati kulcsát.
Képviselők szétszéletnek kétségtelen este. Lesz legalább halványilag őzük, hogy élünk mi Pesten. Megnyitott a szivacsbán, itt ülünk a bárpultnál. Körülöttünk sok nagy darabban utázó kurcsa alak a vállukra kedő napnak, olyan van az alapatnak is be. A vendég iszik rendben újra megbecsütik, minden kurva még négy félben múlt. Te ide figyelj, nyisd már ki a kaput, nem találok a lukba. Te ide figyelj! Ez egy cigarettó! Atya úristen, akkor elszítom a kapukulcsot. Laci bácsi a sötétbe szintjában az államot. Hey, nem fizetett villanyszámlát, kikapcsolták az államot. Hey, nem bújik a neje mellé, de valaki van a helyén. Olyan pofot adott neki, hogy nem marad a fején. Hey, köcsáljon a Laciba, nem menjek a zaciba, jaj. Ha beviszed a takarót, leverlek, mint takarót, jaj. Az én babám 10-es, $800 megkeres, jaj. Várdávolok tanyába, merev színű katyába, jaj. Hoppa, megy a kislány bicikliben tazárra, tárványítva van az iforkaszárja. Nem akar a kapu előtt kizárni, mert nem meg tudnám téged tovább csinálni. Na mondd, édesfiam, miért jöttél el gyónni? Mi a bűnöd? Paráználkodtál? Nem, atyám. Nem? Hát akkor mit csináltál, édesfiam? Olcsón vettem meg tönkrement magyar nagyvállalatokat, és drágán eladtam nyugati cégeknek. Akkor te vetted meg a karton és papírfeldolgozó trösztöt. Nem, atyám. Nem, akkor a harisnyagyára. Nem, atyám. Nem, akkor a részfeldolgozó. Nem, atyám. Hát egyiket csak, akkor minek jöttél ide? Csak a címekért, atyám. Hol vagy? Lóvé, hol vagy? Meg irigyem, eladtam az agyamat, irigyem a feszültség. Ha benned tombol, jusson eszedbe, nem vagy bedombol. De van minek Pesten az ember örül, hogy tönöpök töntek, mert jártak körül. Na minek az sétál félszegen, hogy legyen miben kapaszkodni részegen. 40 évig TS elnök voltam én a fám, mire rendszerváltás volt, így hát polgármester lett. Ősi magyar címen lóg már a régi helyén, de ha mögé kukucskáz, még ott van a Lenin. Kis fiam! Így szólt egyszer a dédapám. Jó, megszívtuk. Megszívtuk a pipát, nem veszik a libát, így az jött a szolgásba. A gazdagodni akar, strucot ad a magyar, a TS udvarába. Ugrik a legény, hoppni, tojást akar lopni, szaladít a kajó, kergeti egy tojó, legényt akar fogni. Strucca politika, parlamenti melóhelyet, eladták a lódunk. Az összes melóhelyet rohadt sok a sikerdíj, de nekem nem ez ami báj. Jaj, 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 fáj az ujjam, megszorult a darálóba, piros, mint a rémizli. De nem megyek én, a jó magyar SZTK-ba, merre fogok dilizni. Jaj, ringi-röngemeznek az SZTK-ban, látnak ám egy furcsát, legyeltem én a parlament bejárati kulcsát. Képviselők szétszélettek kétségtelen este, lesz legalább halványilag őzük, hogy élünk mi Pesten. Nincs baj Pesten, egy ugyanoljóba hagyra estem, nincs baj. Nincs semmi, nyugaton lakunk, ez itt a mérce, 20-asért nyílik az utcai véce. Bedobom a lóvét, el vagyok húzva, eltűnt bennem, mint vodka a grúzba. Nincs baj, baby, a parkolóőrtől nem kell félni, nincs baj. Nincs semmi, a parkolóőr majd meglincsen, kocok utánom a kerékbilincsen. Nyugi öreg, már megkaptam a szumimat, míg parkoltam, ellopták minden egy gumimat. Odadűnt százas, a falra mászok, zsebembe mélyen kotorászok, de hamburgert tartok mind a két kezembe. Hát akkor kinek a keze van az én zsebembe? Nincs baj, baby, nincs semmi, 100 forintba mentem a körútra, átmestem én Budapestet újra, rozog a házak, itt van tessék, összetartja legalább a festék, néz a rendőr, mint a birka, így készül az irka-firka, pot-pot veszőcske, készen van a grafiticske. Sej a mi bérházunkat, ma éjjel
I love Defen Kft. A pénzmosónak, hogy valljak szerelmet, nem kell levél, jó lesz majd az internet, de szép dolgok jutnak majd az eszébe, ha ott lesz azért faxom a kezébe. A pénzmosónő balladája. Pénzmosónő a patakban dolgozik marhára, 800 millió lepedőt ott most a tisztán. Rólárt a szárítani a pincében a Svájcban, de legjobban szárad a forint odakint Svájcban. De közben 12 köműves nagykorra megyen, palotát építi a Szabadsághegyen, az adót a TB-t mind szépen lenyelték, az egésznek ábáját visszaigényelték. Lám, aki számolni nem tanul, mehet libát fosztani, szegény pénzmosónő is úgy bukott meg, nem tudott osztani. De csíp! Megszólal valaki odafönn a karból, ne félj pénzmosónő, kimosunk a takarítónő! Már olimpián kezdődtek a bajok, mint a doping szedtek a csajok. Megkérdeztük a súlylökő mását, érzi a doping mellékhatását. Az injekciókat a popomba böködik, amitől törős a mellem egész a köldökömig. Mindent megeszek, hogy én legyek az első. Kemény leszek, mint a bicikli belső. Sok pénzem lesz, megforgatom, miközben ezt a dalt dúdolgatom. Eternetes, finom, ott marad a patinus az ajkaimon. Elsőre futok két otira be, hogy időbe érjek a putira be. Úgy fér csak a kórházba a kis angyalom, az anyósok nem egyálba a kis angyalom. A vérnyomásod elszaladt, te meggyógyult egy perc alatt, kis angyalom! A vérnyomásod elszaladt, te meggyógyult egy perc alatt, kis angyalom! A vérnyomásod elszaladt, te meggyógyult egy perc alatt, nagy botrányból keményen, az úszónőket kémkezelték keményen, a dopingszert nem vették észre, pedig 30 cent is volt a kényes csuhajla! Magánfogklinika ugyan már kérem, olcsóbb a tömés a Rákóczi téren. Megfájdult a fogam, az STK-ba szaladtam, megláttam a fogorban 100 árat kaptam. Feszegették a szávat, hárman is veszettül, végül kiúzták a fogamat a fülemen keresztül. Anyósomnak kinőtt a szakál, la-la-la, nem baj, majd eltakarja a sár, la-la-la-la-la. Lassan készül a metró, ez rettentő, a munkásoknak kéne egy kis serkentő. Nyugi, pajtán számoltunk a bajjal, leküldtük az ámbocsi, mint hátrakötött hajjal. Ha meglátják, frászt kaptak a pasik, reggelre ilyettükben elásnak tabasik. Ó, a gyöngyhajú srác, álmodtam vagy vigasztalán, fejem piros, mint a csőrödön, két reklám között. De jó, haverok, a szlovákok most már épül a Dunaid Esztergomnál. Ide jönnek hozzánk az időt tölteni, Esztergomba fogják a koronát költeni. Idegenvezetőt kapnak a Bögyös Marikát, ő majd megmutatja nékik a bazilikát. A Csicsolina, a párca volna, pap is felállna, mikor jonna. Tűzi játék Pesten, engem el nem vakított, ezen is valaki pár mirkot szakított. Kilőttek egy csillagot, iszott, mint a páka. Biztos nagyon szép volt, csak senki se látta. Olcsóbb a kuku bepancsol egy nagyot, angyalkákat látszott meg sistergő csillagot. Lótúró, magyarul azt jelenti nyugdíj, ezt kap, nem fél. Lókolvár, örüljük neki, hogy még ez van, kap-e, és kész. Kivasz a kopasz, kőkemény figura, fogatlan fésűvel készül a frizura. Nagy igazság, figyeld, amit én most mondok, nincsen többé kopasz fej, csak fennék kigérő homlok. Őrzővédő csávó kopasz, az benne a faja, ha betoljik nem látszik, hogy égnek áll a haja. Megy a betörő hútebamba, ajjajjajjajjaj, be is tört egy nagy bamba, ajjajjajjajjaj, rájött, mikor pakol ki, ajjajjajjajjaj, hogy két tankodra volt ki, ajjajjajjajjaj, ha igaz a hátamra pupot ragasztok, jönnek a falumba holland parasztok. Tulipán hagymát teszünk a lecsóba, fapapuccsal kopogunk éjjel a metróba. Magyar tehén alig tejel, de nagyon nagy a szarva. A holland az több tejet ad, viszont le van szarva. A lábán nincsen zombi, nem így lábjár, mindig londi. Ha lábán nyitva lenne, képviselőnek elvehetne. Lóves
versenypályáról nem mondd azt, hogy oké, meggebed a paci, éhe hal a zsoké. Halósport egy kicsikét a Fradi lenne, tutira mondom, tönkre sose menne. Nem mentetek meg mindenkit a csőttől, fedezze őket a lipicai csődől. Én nem vagyok orr, és nem vagyok gyár, nincs nekem marha nagy házam, de nincs semmi baj, még fejemben a haj, és nem kell a festék rá. Akik vannak itt fiatalok, a pókember meg a Batman? Nem! A villanyszámlás meg a gázóra leolvasó? Nem! Hát akkor ki ez a két nagy szakállú? A Mikulás! Egész ilyen zötyögtük a faszánon, kilepült egy károkodás a számon. A liszaros babot evettem répát, lehagytuk egy légvédelmi rakétát. Piszt, piszt! Mikulás, piszt! Elri neki, szalad neki, ott egy ablak, neve neki, piszt! Na, mit érdemel az a bűnös, akinek a zacskója a kezemben van? Viszki sabló a dutyiba, füstölök magába, azért a pár millióért miért vagyok bezárva? A milliárdot lopta volna, biztosan örülnék, mert akkor a parlamentben szabadlábon ülnék. Kéményben a kalandom, de randa volt, begyújtották alattam a kandallót. A kéményben és soha többé nem mászol, megfüstölték én nekem a kolbászom. Tiszt, tiszt! Mikulás, tiszt! Járj neki, szaladj neki, ott legyen, azt nem megy neki, tiszt! Megismerni a szponzorcipőjét, ragyog, mint az alma. Meg arról is, hogy a talpa fényesre van nyalva. Legjobb legvárral kenjük meg, nem fogunk mit csalni, azért mert, hogy holnap reggel mi jövünk majd nyalni. Hegyes szarva van a Krampus lánynak, a kalapodba kalapot próbálgat. Az eladó csak az aggasztotta, a szarvával kilukasztotta. Krampus kislány filmsztárnak mehetne, hasonlít ősej a terhiblekre. Tűzpilosra rúzsos zaj az hajkán, örömében csóválja a farkát. Tűzpilosra rúzsos zaj az hajkán, örömében csóválja a farkát. Oké, minden bemáztam a szobába, megláttam egy mesztelen nőt az ágyba. Mire Istenem, szörnyű volt az élményem, nem is tudtam kimászni a kőnényen. Mikulás, víz! Elni neki, szalad neki, ott egy ablak, nem megy neki, víz! A békata nem tavalyi, ezt hordja a zalatnai. Benne volt az újságba, úszik a szardóságba, mindig van levegője, de marad a tüdője. Torgyán Józsi hétmérföldes csizmácskája, azzal repült szanna széjjel a világba. Szívószálat kapja ő is, szívtunk mi már eleget, most szívjon ő is. A löppetek a minuszok, úgy imádom, leküldök egy fédecit a gigámon. Ugrálok, mint a bolha a tacskóba, megfagyott a magyarom az acskóba. Tiszt, tiszt! Mikulás, tiszt! Elri neki, szalad neki, ott egy ablak, neved neki, tiszt! Sír a Krampus marhára, ráléptek a farkára. Akkor jó a hóanyós, ha egy kicsit forhanyok. Sörtölődik a hóember a mindenség. Írt nekem, hogy küldjek neki egy hónéni. Vittem neki, és azóta úgy nyilvánja, de hógolyomból van ő néki a titája. A hónéni is felvetett egy kényes témát, hozhatnék a hóembernek még egy rémát. A Mikulás nem támogatja az állam, engem biztosan kapik a szakállam. Ezért aztán kicselezzük mi őket, ellopjuk az ablakból a cipőket, és akkor szóljon hangosan a csengő, esető az endő, hogyha hull a hó. Nincsen semmi baj, mi nálunk, lopom a bálunk, ha leesik a hó, és akkor szóljon hangosan a csengő, esető az endő, hogyha az én gázos ejhaj, minek szíja az, aki nem bírja, az, aki nem bírja. Hey, Magyarország, hol a lukakat 20 évig betonozzák, hol a vizelet mintát is klónozzák,
Szálljuk rá a magas lóról, csak álmodjunk az euróról tovább. Csinálnak itt segből szájat, megmondják, hogy mit csináljak. Szedte-vette, teremtette, más mondanak fél évente. Mondták-e már válaszom, a számlákat nyálasztam, rájöttem, hogy rábaszéltek arra még. Dolgoztassak neked még, nem lehet, szétrugják a sejjaj, kaszakő, mi az a vár? Adóellenőr. A falunkban nincs munkás hiába, visszaküldünk mind Romániába. Feketék csak egy dolgozhat vádó, a legszebb magyar a fekete vágó. Kislány vigyázz, a tűzzel ne játsz, kislány a gumira vigyázz. Ha a véged növig nyomod, Miskolcig tart a végnyomod. Miskolcon, miből van a kocsonya a kis polcon? Sej a német vágóhídon, a hulladék hegyekre, nem is sejtek, hogy kerül az itt monatlen begyedbe. Disznónak a szeme, szája, szőre, bőre, zsigere, 100 forintos Párizsinak ettől nagy a sikere. Brüsszelbe már megszületett végre az új rendelet, csak egy helyen rakhatják le az uniós szemetet. Magyarország, nagyon frankó hely, látod, Magyarország. 3 akar rivizli, be fogok padilizni. Nagyapádik most mi nálunk csirkét kíván, nem zaválunk itten rá, ingyesekkel vár a barát, együtt inkább gyerke barát, itten rá. Tegeden is volt egy kaland, elájult a posta galand, itten rá. Balatonnál hagyjú szalad, hőmérő a hóra alatt, itten rá, hopp, hey, hopp. Madárinfluenza olvásnak nincs semmi mellékhatása, csak a rác jelőnek felerősödött a tájszólás. Ha nem is lesz miniszter a következő évben, időjárás jelentést mondhat a tévén. Kövér László bajsza miatt olyan, mint a fóka. Rogán Antti olyan ravasz, mint a sarki lóka. Amikor a kunce dörmög, mintha barna maci. A bokorni olyat ásít, mint egy vízi paci. Gyurcsán úgy megszívja magát, mint neve a kútnál. Orbán nyakát nyújtogatja, mint a gőgös gónál. Sárnak a család, tigyek töcsök együtt léttel, SZDSZ az MSZP-vel, 100 lépés előre indul! Mint a monkus nem a választottak, hajtában nincs a kutyalóta. Hatában hirtelen a haj, senki majdán kutyalót, hajtában nincs a kutyalóta. Fújjad jobban, fújjad hinnye, jó nagy legyen, mint egy dinnye. Államkassa meg fog telni, mert minket is meg fognak fejni. Beesett az abrakba, zsebedől a viagra, baci-baci tarka, dobogott a farka. Politikus habanya, ia-ia-ó, jön belőle halandja, ia-ia-ó. Bimbala bingen, vittyen, pottyan, szilikalinka, kóka, móka, szállal a kéne, mindenképpen landol a bankba, grippenkében. Kanalat fogtam, koppantottam, keverent kavarom, toppantottam, minden a zsebben, semmit a kéznek, ezek itt minket hülyének néznek. Nem ugrál a mókus, nem segített rajta, csak az unológus. I-O-U-A-A, minden, bala-bala minden, ígértek itt minden jót, az egész csak mese volt. Tolvajszart a könyvazágon, csőribe, mi van a csőribe? Hát benne van bakusos lábos. Jön a róka, kérdi tőle, hogy ki vagy? Hogy ki vagy? Hát én vagyok a számlagyáros. Sumágolunk, de marha jó, irigyel minket az unió. Kerítésből van itt a kolbász. Nem ad számlát a fodrász. Mercedes-szel minimál béres.